Ő Péter, egyetemista. Keményen tanul, mint minden diák. Kevés szabadidejét eddig fárasztó, monoton munkával töltötte, hogy az egyetemi bulikra maradjon egy kis zseppénze, aztán másra már nem is maradt ereje. Így aztán új munka után nézett, és rábukkant a tiapes.com oldalra, Magyarország első számú pólókampány terére. Azóta megváltozott az élete. Nem fecsérli többé a szabadidejét kemény fizikai munkára, helyette pólóhordó kampányban vesz részt, így állandóan pénzt keres, a legkisebb megerőltetés nélkül. Keresett már pénzt, miközben a buszt várta. Az egyetemi előadáson. Egy jópofa sörözés alkalmával. Sőt, egyszer még szerepjáték közben is. Ráadásul a megkeresett pénz segítségével nem csak a bulik telnek jobb hangulatban, de még a vizsgaidőszak utáni pihenés is komfortosabb. Szeretnél te is könnyedén pénzt keresni? Akkor nincs más dolgod, csak regisztrálj a tiapes.com oldalon pólóhordó reklámemberként, és válassza neked legjobban tetsző pólókampányok közül. Viseld a választott pólót bárhol, bármikor, készíts fotókat, oszd meg a képeket Facebook oldaladon, a megkeresett pénzt pedig költsd el hasznosan. Ja, és még valami. Ha másoknak is ajánlod a szolgáltatást, akkor a kampány részvételük után te is kapsz 5% jutalékot. Így tett Péter is. És Kati csatlakozásával már 150 reklámember után kapja a jutalékot. Jelentkezz az első kampányodra most!